Tele van a parkoló Palics központjában, Mátyus István nemes Militicsről jött majálisozni, mindig beköti a biztonsági övet, és 30 éve nem is iszik. Főleg a biztonság véget tartom be a szabályokat, meg másik nem kevés szempont a pénz is. Ma mindig kevesebb van bele mindenkinek, és akkor inkább jobb betartani a szabályokat, mint fizetni. Ha beül a kocsiba, az az első, hogy beköti a biztonsági övet a palicsi Deák István. Először is a saját és a családom biztonsága érdekében. A hátulülők figyelmét is mindig felhívja arra, hogy kössék be magukat Balogh Csaba hajdujárásról. Sebességet azt biztos nem lépem túl, azt mindig betartom. Már volt büntetésem, úgyhogy itt most már vigyázni kell. Még a gyalogosokra is vigyázni kell, biciklisekre, főleg itt a nyáron nagyon-nagyon figyelni kell. Még nem szeretek mobilozni se, inkább ott hagyom, amikor szól a mobil. Ez a lényeg. Gyorshajtás, itt a sedet is még azt inkább nem gyakoroljuk. A közlekedésbiztonság szempontjából mindenképpen az a fontos, hogy ne a büntetések elkerülése érdekében, hanem saját magunk és a velünk utazók biztonsága érdekében tartsuk be ezeket. Első és alapvető dolog, hogy ha a volánhoz ülünk, semmiképpen ne fogyasszunk alkoholt. Kössük be a biztonsági övünket, illetve kössék be mindazok, akik velünk utaznak. És természetesen tartsuk be a sebességkorlátozásokat. Még egyszer mondom, ne a büntetések elkerülése érdekében, hanem azért, hogy megóvjuk testi épségünket. A közlekedési baleseteknél az egyik legjelentősebb tényező az alkohol, ezt pedig már Nebojša Stefanović mondta a szerbiai RTV műsorában. A szerb belügyminiszter arra is figyelmeztetett, hogy mobiltelefont sem szabad használni vezetés közben, ami szintén elég gyakori vétség a sofőröknél. Kiemelte, ahogyan a keddi kursumliai halálos baleset is, a legtöbb szerencsétlenség az ünnepek alatt és nyáron történik, amikor sok jármű van az utakon, és az emberek sok kilométert lehajtanak, ezért különösen fontos az éberség. A szerbiai sajtó szerint a szakképzett sofőrök hiánya tovább súlyosbítja a helyzetet a tömegközlekedésben. A kompanie su dužne da vode računa o obučenosti svojih vozača. To je sve podložno proverama i ministarstva saobraćaja i ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, kompanije su dužne, one koje organizuju prevoz, dakle profesionalni vozači moraju da imaju odgovarajuće licence, moraju da imaju odgovarajuće iskustvo. Sve to je nešto što je predviđeno i propisima u smislu da niko ne bi valja, ne sme da se usudi da angažuje vozače koji nemaju dovoljno zakonskih pretpostavki da bi vozili putnike. Stefanović kiemelte, a szabályok betartása nem azért fontos, hogy elkerüljük a büntetéseket, hanem azért, hogy megóvjuk saját és a közlekedés többi résztvevőjének életét és testi épségét. A szerbiai RTV értesülései szerint minden másnap, harmadnap történik közúti baleset a Nis-Pristina útvonalon, amelyen a legutóbbi 5 halálos áldozatot követelő frontális ütközés is volt Kursumlia közelében, Barlovónál. A községben május 2-a gyásznap, egyébként a község egy másik falujánál is május 1-én este egy terepjáróval egy autó ütközött.